Üdvözlök minden kedves nézőt és Mr. Zacsi érdeklődőt. A mai vendégünk nem más, mint a rajzfilm sorozatunk főszereplője, Mr. Zacsi. Köszönöm, üdv mindenkinek. Mint azt már az előbb említettem, én leszek, igen, a rajzfilm sorozat főszereplője, de azt hiszem, jobb, ha én teszek fel kérdéseket hozzá. Mondd, Ebeni, miről szól majd a sorozat? Mint azt pároknak már elmondtam, főként rólad fog szólni. Te fogsz majd elköltözni itthonról egészen Mexikóig, és ott új otthonra találsz. De hogy nehogy azt gondolják a nézők, hogy az egész erről fog szólni, és ez valami unalmas poénok nélkül dolog lesz, hozzátenném azt, hogy rengeteg dolgot fogsz majd, illetve fogunk kiparodizálni ketten, vagy többen. És mi az, amit el szeretném érni ezzel a rajzfilm sorozattal, már hogyha nem bántó a kérdés? Úgy gondolom, nem titkos a szándék. Pusztán egy kis nézettséget és ismertséget szeretnék, mert jelenleg sehová nem jutnak el a videóink, és ez lehangoló a videózásra nézve. Ez a sorozat talán kicsit kiemel minket a szürke hétköznapokból, és nagyobb érdeklődéssel fordulnak majd az emberek a csatornánk felé, ami kedvet adna nekünk a további rajzfilm epizódok elkészítéséhez. Emiatt ne aggódj, Mexikóba költözök, ott majd terjesztem az alkotók szavait. Kösz, Zacsi, de ez nem rajtad múlik, nem csak rajtad múlik. Meg lehet, kikkel dolgozol a rajzfilm sorozaton, vagy ez teljesen a saját munkád? Hú, az animálás és a rajzok egyenlő teljes egészében a saját munkáim, igen. Na jó, Ebalint 96 pár szinkron hangban itt volt és segít. Például Hácsiban, az egyik lakótársadéban. Rengeteg óra áll már mögöttünk, ezügyben úgy néz ki, Gabiman is beszáll a dologba. Az animálás még nem biztos, hiszen nehéz szinkronba hozni a két távol élő ember közös munkáját, de ő egy jó zenész és zenéről, ha a kedve továbbra is utatja, akkor zenei aláfestéseket készít majd a sorozathoz. Na, Zacsi, szerintem menjél most már vissza oda az animációs felületre, mert folytatni kéne munkánkat. Jó van, de mikor fogok élvezkedni a nézők figyelmében? Ne aggódj, talán eljön az az idő. Kérnénk minden nézőt, hogy aki tudja, ossza majd meg a munkánkat, vagy ezt a kis rövid interjút a főszereplővel, Zacsival és velem, hogy így is kedvet kapjanak az emberek a hamarosan publikálásra kerülő első epizódhoz. Köszönjük a figyelmeteket! Csőváz minden embernek és minden emberszerű lénynek. Szasz! Sziasztok!